Hello, everybody. Hello Welcome to day mindenkinek! 5 of Üdvözöllek Who Does This titeket, Belong akihez To? tartozik 5. I'm napján. in Seattle now. I'm on the lake, Seattle-ben which vagyok is most, amazing. a tó There's mellett, some ami guys working csodálatos. over there, so maybe I'll go Néhányan out ott by the water dolgoznak. tomorrow. But I wanted to, gosh, Szerettem volna, I'm in a super vulnerable hát egy place nagyon today. sebezhető helyen vagyok ma. A lot of stuff kind of Nagyon coming sok up for dolog me, jön fel nekem. and I wanted to, there's a whole bunch of things I want to talk about, so van egy let's nagyon see sok how dolog, we amiről weave it all akartam together. beszélni. Nézzük, hogy hogyan tudjuk ezeket így összerakni. So Szóval the first thing that's really on the top az for me első dolog, ugye, is the topic of vulnerability a sebezhetőségnek a témája, dealing with people, and és when we lower our barriers, foglalkozni what's bánni there, emberekkel úgy, basically. hogy ugye leengedjük a falainkat. And so first of all, let's just, I don't Szóval know that I've said this directly. nem tudom, We've hogy kind of ezt talked about mondtam this, but who does direktben this nektek belong to korábban, de is akihez definitely tartozik a ez, az tool kimondottan egy olyan eszköz, ami takes your barriers down. segít And ugye a falakat leengedni. interesting point of view as Az well. érdekes In a way, they nézőpont kind of all ugyanígy, do olyan when you're fajta getting to módon, more of you. hogy több And that hozzáférést can be kapsz really, magadból, és that ez can be very confronting, nagyon konfrontáló exposing, lehet, uncomfortable, kényelmetlen lehet, and that's definitely where I'm at today. And és ez az, we ahol ask ma for things, vagyok, and then ezen a they show up, helyen, and és kérünk they show up in dolgokat, és ways ezen that megjelennek, de ahogy we don't megjelennek, always, nem tudjuk, hogy like tudod, ways that we wouldn't necessarily olyan fajta choose. módon, ahogy nem biztos, hogy And választanánk, then it és is what you do aztán with it that és then determines, mit kind teszel of vele, how much you can ugye? receive. I talked about Ez that az, ami yesterday. fontos, hogy mennyit hajlandó All vagy kinds of things go on befogadni. in our lives, Csomó and dolog if megy we a can receive all világunkban, of it as a contribution, és hogyha and hozzájárulásként be in the befogadod curiosity of ezeket, what és gift kíváncsi it vagy, is, hogy milyen ajándék, then there's so much that akkor becomes available. nagyon sok minden And hozzáférhetővé válik. and I think the Szóval thing for me azt gondolom, hogy nekem is sort of like not like really being on the journey, igazából, hogy ezen and never az really needing to like utazáson tie everything up in lenni, a tidy bow, because some people were asking about, what do you do néhány ember azt kérdezi, hogy mit when csinálsz, you ask who does this belong to, and you get the amikor awareness, felteszed a and then kérdést, it's hogy kind of kihez like, tartozik, és jön az what's éberség, next? szóval mi a What do you következő? do? Like someone was saying they want to do something Valaki with what ezt they're kérdezte, perceiving, hogy and csinálsz someone was valamit also azzal, amit asking érzékelsz, mások ezt about, like, arról you kérdeznek, keep hogy asking that question, like, when do you know to ask folytatod a it? And I would kérdezgetést, say, like, stay out of your és mind as azt much mondom, as hogy possible. And amennyire when lehetséges, you maradj get távol to az the space of you, elmétől, there és are érkezd moments where meg that can be ugye incredibly erre a helyre, awe-inspiring a and tered. amazing Vannak and pillanatok, phenomenal, and amikor then there nagyon are moments where fenomenális, that can csodás be minden, és van olyan pillanat, amikor so nagyon confronting and so konfrontáló, exposing, and you feel like és úgy you're standing in érzed, front of the hogy entire world naked. mesztelenül And vagy they're az seeing egész every világgal little, szemben, és, everything. és mindent látnak. And we erect barriers by having points of view and by taking on Szóval, all ha vannak the energies that aren't nézőpontjaink, ours, és basically azok az autonomy, energiák vagyunk, amik igazából nem a we erect miénk, bevesszük barriers ezeket az energiákat, akkor ugye ott vannak ezek a falaink, és to protect us, hogy to megvédjenek keep us minket, from being hogy távol exposed. And tartsanak so attól, hogy valaminek ki legyünk one of the téve. things that makes this Az tool really egyik dolog, valuable ami is, and értékessé I mean, teszi ezt az it makes it eszközt, really és effective, nagyon is, hatékonyá, hogy and any tool, I would és say, is bármelyik the practice eszköz of getting a vulnerable and lowering gyakorlása a your own sebezhetőségnek is, hogy barriers. a falainkat And it's something that I've leengedjük. kind of just Ez az, amit taught myself to do. amit It's megtanítottam something that magamnak, I hogy csináljak, és ez az, amit demand of me that I choose, and megkövetelek, especially when I'm megköveteltem, hogy uncomfortable, válasszak, when I főleg amikor want to valami put up nem barriers, kellemes. I make myself push them down. And Szóval, that hogy can lenyomom be just a even like a falaimat. Tehát ez visceral, lehet egy ilyen like bodily experience of viszcerális, like, I'm going testi to push my barriers tapasztalat, hogy le down. fogom nyomni a falaimat, le. And És literally like szó szerint feeling fizikálisan that sense of the érzem barriers ezt a melting in my world. falaknak a felolvadását And a from világomban. there, you És don't, innen, like, once you get to the space of vulnerability and you recognize that it's ugye gonna a be sebezhetőség uncomfortable, terébe lépsz that's igazából, part of the ami nature of the nem things we're not willing to komfortos, expose, ugye aminek is nem vagyunk when they hajlandóak are kitenni magunkat, az exposed, nem it is komfortosak. uncomfortable.
I've been in that space this morning and being és like, ebben a térben okay, voltam ma well, reggel, hogy oké, just this is where the tools are ez az, like amikor az amazing, eszközök ugye because it's like, okay, well, csodálatosak. interesting point of view. I Oké, have this point of érdekes view, nézőpont, hogy van ez a nézőpontom, and who does all of this belong to? és Like, I ez az became egész aware of kihez a lot of tartozik. people's judgments És of me, éberré váltam, and éber vagyok nagyon I sok was ember going into the ítéletére wrongness of rólam, és me, and then I belementem, went, oh, hogy rosszá that's not teszem magam, de mine. nem, ez I'm nem az actually enyém. perceiving other people Igazán making me valójában wrong. azt érzékelem, hogy And mások it's rosszá not tesznek, és actually true ez for me. nem igaz And that számomra, is és like takes a ez lot az, of ami courage nagyon sok to get to that bátorságot and kíván, hogy I'm still working with it. It's not like mindig I'm dolgozok done, ezen, I'm szóval nem perfect, mondom, but hogy it's just tökéletes this vagyok és constant sense of végeztem. Ez like, a okay, folyamatos érzékelés, hogy oké, I'm really aware of a lot of éber judgments vagyok, of nagyon me sok right now. ítélkezésre And rólam most, és I can just be present with it. csak jelen lehetek And vele. so this is És kind of an example of like, ez a példája lehet annak, you hogy get to who does this belong to? So hogy it's ugye like all these judgments I'm aware of, who does it all éber vagy belong to? arra, All the hogy judgments I'm doing of me, nem are tiéd they ez a mine? dolog, szóval felteszed a kérdést, hogy No, ez a they're tiéd, not ez actually. nem az enyém. Okay, cool. Oké, That doesn't mean that I'm ez nem perfect. jelenti It azt, doesn't hogy mean there tökéletes aren't vagyok, things for me to vagy look at. It just means, nincs, amire oh, there's a ránézzek, lot of people hanem judging me. nagyon sok Okay, csak cool. annyi, hogy nagyon sok ember ítélkezik rólam. Can I expose me to me right now? Ki tudom And már this magam is ennek where, tenni? like, so what's the next step? Sebezhető So vagyok there's all these things that ezzel. you're aware of. Szóval mi a következő And lépés? then, Éber vagy what do erre, you és do? aztán You get present. Roll your jelen vagy barriers. ezzel, leengeded a You'd be falaidat. interesting point of view. Érdekes You nézőpont continue vagy, to ask if it's yours, folytathatod if a that's gonna kérdezést, hogy ez a contribute. tiéd, hogyha ez But it's from the hozzájárulás, de space of abból a knowing térből, that hogy there's a tool that you can use to tudod, create hogy az more energetic eszközt arra space for használod, yourself. hogy több It's energetikai not teret from a head trippy teremtsél vele, place of szóval like, well, nem, who does this belong to? nem így, hogy kihez tartozik Because ez, nem így that's a fejből. mental Ez ugye masturbation. egy mentális And that's maszturbáció, something that we, és ez, it's just another form of a barrier. ez egy It's másik using the tool formája against a you rather than falaknak, going, amúgy okay, magad ellen használsz, szóval oké, barriers down, falak le, vulnerability. sebezhetőség, I'm willing to look at hajlandó whatever I need to look vagyok at here. bármire And I'm ránézni, amire also rá kell willing itt nézem, és to not hajlandó have to vagyok tie it all up in a perfect little package. nem tökéletesen And csinálni I'm ezt az also willing egészet, to hajlandó vagyok receive arra the is, judgments hogy that I am befogadjam aware a of. ítéleteket, And I'm amire also éber willing to vagyok, not hajlandó buy vagyok them arra as is, mine. hogy nem And veszem be, hogy ezek what az else? enyém, és mi What más. else is possible? Mi más What's the gift lehetséges, of this? mi What's az the ajándéka contribution of ennek, mit a this? hozzájárulás. What's the, like, is this the change I've been asking for? Ez az a Oh, változás, hell amit yes. kértem. Ó, Cool. igen. Showing up in a way I Szuper. didn't really would never have Olyan asked for. módon jelent Yep, meg, ahogy that's nem okay. kértem. I Igen. know I have the tools Teljesen to rendben van. Tudom, navigate hogy itt vannak az anything. eszközök, When you hogy have the tools of használjam, access and és you use them, you have the tools hogyha to megvannak az navigate eszközeid, anything, and they akkor are the bármit most között tudsz elegant navigálni. A tools that I have legelegánsabb ever come eszközök, across amivel találkoztam for valaha. fast, easeful, and energetic Könnyen, energetikai, navigating gyors, of the stuff that shows energetikai up in our world. navigálás, bármi jelenik meg a And if világodban. you use them and Hogyha you're willing to használod, és get hajlandó uncomfortable and you're willing to vagy get vulnerable, they work. sebezhető lenni, akkor They működnek. work. Működnek. If you're willing to be Hogyha exposed, if you're willing to hajlandó lose vagy everybody and everything, bárkit és if you're bármit willing to let go of all the elveszíteni, definitions of you hogyha that magadról való keep in definíciókat place with everything that elengedni, you buy as yours, amit bevettél magadról, the tools work so fast akkor and nagyon gyorsan so működnek az elegantly. eszközök, nagyon And elegánsan, they put us into, like, we get és, to have more of us. és And to többet me, kapunk that's magunkból what this is ezáltal, és about. ez Like az, the ami greatest, számomra I erről was going to szól. talk about, I was like, gosh, we're on day 5. I Ugye wanted to talk about bodies akartam and beszélni money a and business. testekről, hogy az 5. napon But I üzletről, am. de I'm talking about all of erről that right beszélek now. most. Because the more Mert you have access to you minél as a jobban being beyond hozzáférsz the saját autonomy, magadhoz, beyond the az separation, autonómián into the túl, communion, ugye into the elkülönülésen space of túl, you, ugye ami into a the tér, az allowance, egységközösség, honoring, a gratitude, megengedés, a vulnerability, and trust that sebezhetőség, is you.
those are the 5 elements of Ugye intimacy. az The intimitás 5 more we have eleme, access to that, and we're minél just inkább willing to be hozzáférünk present, ezekhez, lower és our jelen barriers, vagyunk, ask és leengedjük a questions, falainkat, és kérdéseket teszünk fel, that is the keys to the ez kingdom in ez a every kulcs area of life and az élet beyond. minden So, területén how do you igazából. become more powerful Hogyan and válunk beautiful and erőteljesebbé, effective as a parent? csodálatosabbá, You do that, hatékonyabbá, mint with your szülők. body, with business, with money, all A of those things. It's like you mindenfajta get to dologgal, you more, üzlettel, and then you get to testtel, have you more, hogyha and többet then kapsz you are more magadból, effective, more dynamic, dinamikusabb vagy, more hatékonyabb present, vagy, jobban more jelen vagy, powerful as the being erőteljesebb of vagy, you, mint lény, and your mint a body lényed, changes, and your money changes, and your business changes, akkor and az üzleted változik, a some of the tested stuff that's going on for változik, me today is definitely like minden there's a sense for változik. me of Szóval how much számomra this is ma about, ez, hogy like, mennyire, I mean, it's really everything. It's giving me access to me in so hogyan many férhetek ways, hozzá saját magamhoz jobban, de igazából and minden erről how szól, hogy much hogyan férhetek hozzá um, magamhoz jobban. how much my business will change from this. My Az money flows üzletem will fog change. változni, a My body pénzáramlásom will fog change, like ettől all of it. változni, a And testem fog ettől változni. Szóval sometimes I tudod, even find it a little boring to like rattle néha through all of the different unalmasnak areas of találod life ezeket különböző because it's sort of életterületeken not. így It's like not really átmenni, about mert hogy that. ez nem igazán erről But szól. these are the areas in which we're asking for change, and why a lot of Ezeken people a start to seek területeken change akarunk is because változást, keresnek az emberek things aren't változást, working in certain vagy areas or whatever. ami nem működik, But make it way de bigger than that if you tedd can. nagyobbá, Make hogyha it about teheted, the future that you're creating as a hogy being, szóljon arról, hogy nagyobbá and teszed a the sense of jövődet, amit yeah, szeretnél just the sense teremteni, of like ease, joy, and glory, a könnyedséget, az örömöt, a the space from which you ragyogást, function in every area of your life. And the és vulnerability with you a is such a key sebezhetőséged piece, az egy because nagyon fontos if you dolog, don't mert choose it, hogyha nem választod, you don't hogyha prioritize it, nem and you have to teszed első prioritize it in the helyre, moments where you kell really tenned fucking ezekben a don't want to, and you pillanatokban, really want to amikor have nem barriers, akarod, and és you watch leengedni a your mind, falaidat, és nézni az and you just elmédet, go, és you csak, know what? tudod That's mit? autonomy, and I'm not doing that. Like Ez I had to autonómia, go és ezt through nem that this fogom morning. tenni. Szóval ez az, I was amin keresztül doing a mentem ma lot of reggel, hogy it's like trying to go into próbáltam ugye story, reason, justification, belemenni az defense, igazolásba, reaction, and ellenkezésbe, I was like, reakcióba, de no, nem. that's not what I Nem would az, like to. amit, That's not how I would like to live. No matter ahogy what szeretnék happens élni, nem with all the people érdekel, hogy mi around történik az me. emberekkel That's not körülöttem. how I desire to live. For Én nem me, így that's not szeretnék how I desire élni. to show up. For me, that's not the future Ez that nem I az a desire to jövő, create, and it's not the amire planet I want to live vágyom, on. The only amire person I vágyom have itt a control over with all of földbolygón, that és is me. csak And egy it's ember like, this is kind of like kontrollálhatja the ezt, positive az control, én, és ez a where you just pozitív go, kontrollálás, no, hogy oké, I'm gonna nem, fucking get vulnerable here, én and I'm gonna get kibaszottul uncomfortable here. sebezhető leszek, és So I hope this is a remélem, contribution hogy ez to egy you. hozzájárulás neked most. It's been a really big gift for me Ez so nagyon far, nagy and there will ajándék be more, I know. számomra, és Yeah, I mean, when we can, again, like if you want to know more hogyha about szeretnél different többet areas of különböző life, it's like just életterületekről listen to all tudni, of akkor these csak videos hallgass again and meg a apply it videókat to újra, everything. és Because like with alkalmazd. business, like you work with people, there's going to be stuff Hogyha coming up, üzleted van, ugye akkor találkozol And emberekkel, there's és also használhatod like so erre, many vagy people's nagyon points sok of view about how business is done, and embernek how van it has to be nézőpontja arról, done, hogy and hogyan kellene az money and üzletet bodies, and csinálni, vagy a it's just testekről, vagy a like, pénzről. you know Szóval, what? Like tudod none mit? of it is Nem, probably none of it is yours. And so valószínűleg what egyik is sem a true for you? tiéd. And Szóval mi az, ami igaz go számodra, into és the space of menj ebbe a exploring térbe, that. And that's ahol where ezt we bring felfedezed. in the Ez amikor incredible tool of behozzuk asking questions and a making choices. kérdezés And eszközét, that's vagy a the generative választást, ez space a that you can get generatív to tér, ahova when you recognize eljutunk, that amikor things aren't felismered, yours, hogy ezek a and dolgok nem you don't hozzád have to bother tartoznak, és yourself with that. nem You kell don't have ezzel to do anything about it. foglalkoznod, You nem don't kell have to semmit busy se yourself tenni, with nem it. kell ezzel You can go elfoglaltnak forth lenned. with new Mehetsz questions, tovább új bigger kérdésekkel, questions, nagyobb different questions, bigger kérésekkel, különböző choices, kérésekkel, different choices that kérdésekkel, you weren't különböző willing to make választásokkal, nagyobb before. választásokkal, amire That's the nem space voltál from which hajlandó we create and előtte, generate completely different és ez az, ami realities egy in különböző every areas of más our life, valóságot of our every teremt, area of our és lives. az életet különböző And that területeit to is me is mássá really teszi. what this is all about. És So számomra I ez az, hope that was amiről a szól ez az contribution. egész. Remélem, I'll hogy ez see you tomorrow hozzájárulás for volt, more. és holnap találkozunk. Sziasztok!